még 2020 nyarán ismerkedtem egy lánnyal, és így mit tudom én, beszélgettünk egy-két napja, és akkor így írja azt a lány, hogy ja, igen, azt úgy érzékelem, hogy egészen hasonlít az ízlésünk, így humor terén, és így visszaírtam neki nagybetűkkel, hogy finom ferdefasz, akarom mondani, igen, szerintem is, és bejött bazd meg, mert nem tiltott le. Igaz, hogy így lelettem pattintva pár rondi után, de az ott bejött. Ja, nem is ghosting volt, csak simán eltűnt. Így visszakerített egy plusz. Csaj kéne. Sziasztok! Ez itt a Csaj kéne podcast elvileg számozott 8. epizódja, ha minden igaz. Kiszámolja. És itt vannak velem állandó beszélgetőtársaim a Fürgeszarvas. Sziasztok, srácok! Illetve Leo. Ciao. És a mai nap azért rendkívül különleges, mert egy sztár vendég is érkezett ide hozzánk. Bizony. Igazi rockstar. Pontosan. Felkonferálod magad, vagy az a helyzet, hogy olyan sok titulusod van, hogy nem tudom, melyiket mondjam először, melyiket másodjára. Melyiket szabad, melyiket nem szabad. Nem Az ilyen utolsó taxisofőr. hogyan fogja becsukni majd az ajtót. Filantróp. Igen, de itt van velünk Gócpont. a méltán híres, és azt hiszem, hogy a magyar médiapiacon legdinamikusabban feltörekvő híroldal főszerkesztője, Péter. Igen, szervusztok. Igen, nem látjátok, mert ez egy podcast felvétel, de nagyon belepirultam ebbe a felvezetésbe. Én múltkor kérdeztem, hogy mi volt az első oldala, meg milyen oldalakat kezelek, és le kellett nyitnom a Facebooknál, hogy így tényleg fel tudjam hiánytalanul sorolni, és voltak olyanok, amik engem is megleptek, hogy így el is felejtettem, hogy én csináltam azt az oldalt. Úgyhogy igen, most hát a legismertebb az most a hírek, nevű hírek, aminek egyébként a tagje igaz hírek. Igen. De szerintem még nem is hazudtatok a hírekben, nem? Tehát, hogy ami a híreken elhangzott, az igaz. Tehát, hogy... Természetesen ma volt egy olyan hír, amiről bárcsak álhír lenne, de sajnos nem az. Melyik? Ez, hogy a mezőgazdasági és vidékfejlesztési minisztérium kiselejtezte a gépeit, úgyhogy nem törölték le, csak kidobták lomtalanításra, és egy bolhapiacon egy srác megvette 5000 forintért a teljes adatbázissal, az összes gazdának az adataitól elkezdve, ki mennyi támogatást kapott, mi a lakcíme, nem tudom, érted, kit kell kirabolni, mert sok pénzt kapott. És így hazament, így megnyitotta, hogy én csak a Need for Speed-et akartam letölteni, Erre tesó. föl, kis Jenő, kis vállalkozás. Igen. De olyan ez, mint ami a heti hetesben hangzott el, hogy valami, igen, egy csávó tartott, ami 10 évig, azt hiszem a Nagy-Britanniában a benzintolvajlás világrekordját, nem tudom, azt hallottátok-e. A csávókám 10 évig tankolt ingyen úgy, hogy megtankolta a kocsiját, elindult befele fizetni, és hogy hoppá, behajtam valamit a kocsiba, beült és elhajtott, és erre mondta azt Bajorini Isten nyugasztalja, hogy bazd meg, ezt az embert nemzeti hősként ünnepelnék itt Magyarországon. Tehát, hogy Magyarországon már nem kellnek viszkisek, bazd meg, mert lényegében a faszikán vesz 5000 forintért egy gépparkot, és ott van rajta egy keci nagy adatbázis. Hát amúgy ezt a tankolást csinálja Sebestyén Balázs. Tehát, követitek az ő munkásságát, nem rendszeresen nem fizet a tankolásért. Tehát ilyen, körülbelül 3-4 évente van egy ilyen balhé, amikor így megy a reggeli műsorra, és akkor így betelefonálnak, hogy valamelyik úton elfelejtett fizetni. Jó, de ez annyira gáz. Én úgy csinálom a helyébe, hogy ilyen bérletet vennék, hogy előre kifizetem egy évre, csak hagyjuk egymást. Igen, egyébként volt álhír, sajnos. Akkor, mikor kijött, akkor nem volt az. Csak utána a valóság nem úgy alakult. Vagy hát egy nem teljesen megbízható forrásunk volt utólag kiderült. A jósló? Nem, ő mindenben eltalálta a jászkíséri furcsa viselkedőt, aki későbbiekben a jósló lett, hanem a heti hetesnek most így szóba került a szereplő gárdáját. Róla kiderült ki, hogy sajnos nem voltak pontosak az információink, hogy kik szerepelnek benne, de ez így nap közben, nem tudom, az elmúlt pár napban 2 naponta jött új szereplő, és hát kiderült, hogy nem volt igaz, amit leírtunk. Igazából ameddig kevesebb helyreigazítást kell leközölnötök, mint a TV2-nek, addig olyan nagy baj jók nincs. vagytok. Egyébként eddig volt összesen azt hiszem 3 vagy 4 helyreigazítás, és egyszerűen egy helyreigazítás is helyre kellett igazítani. Jó, igen.
Jó, de ez klasszikus. Azért. Legjobb akkor is megesik. Igen. Amúgy emlékszem, amikor elindítottad a híreket, és így megdöbbenve néztem azt, hogy hallod, van ez az új oldal, hírek, tesó, mit csinál? Úristen, de jó! És így azt néztem, hogy egyből 600 követő, 1000 követő, 2000 követő, azt sem tudom, Mekkora most egy mennyire csicska nekünk tartottam. ehhez egy évig kellett szokni, ez bennem volt, meg van is. Hát most azt hiszem 5000 követőnél tart. Szép. Ez több, mint az M1, valószínűleg. Igen, mint a... Amúgy valószínűleg több, mint az M1, mert a 28 napos olvasottsága a híreknek az közel van a 4 millióhoz. Az szép. Igen, ez valahol szomorú amúgy. Hát az ország fele, majdnem. Igen, tehát így az ország egyik legnagyobb olvasottságú médiája a hírek. Ez végül ez hírek. Igen, amúgy most volt nemrég a Csajkéne választás, amit itt egy réddel az egyik párt emberei politikai alapon nyertek sajnos meg. Egy nevén nem nevezett. Entitás emberei Sőt, jöttek még meg. Várj, hogy szokták mondani, ők a náci Fidesz. Igen. Na szóval, hogy akkor volt valami 2 milliós elérés, Hát valami a ilyesmi. max, amennyire felpörögtünk, az egy ilyen 3,6, 4 millió 3. 4 millió 3? 4 millió Bocsánat. Csúcsa. Ja. Az már döntőn volt. Az kurva nagyot van, szerencsére. Ja. Én emlékszem arra a csatára. És így Szívünkbe Tamara tovább. Legalábbis az enyémben biztos, igen. Tényleg majd akarok tőle tarhálni plakátot, azt mondta, hogy majd így küldözgetken alá Júj, plakátokat. Júj. Van a Kamdzsár, most a Kam plakát lesz egy. Hát itt kirakom a festmény mellé. vicceltek, de 22-es választások után, akkor még egyetemi koliban laktam, és srácok a koliból kimentek a Bartókra, az összes plakátot begyűjtötték. Tudod, 3,5 óra alatt, amit csak tudtak, majd fogták, bevitték, és ennek a szobának a 3-szorosa méretű, ilyen 8 fős kollégiumi szobát teleraktak plakáttal, de hogy az egész padló plakátokkal volt, az összes fal, mind a 4 fal, és helyenként még a plafon is. És bementél, és csak a jelöltek néztek veled szembe. Ez egy Bocsi lányok, bocsi lányok, de a választási plakátok szex közben még maradnak. Azaz! Mi is csináltunk olyat valahonnan, egyik ismerősöm, meg én Debrecenben csináltunk BSC-t, ott is voltam. Egyik ismerősömnek volt egy ilyen Kósa Lajos, meg tehát az akkori 22-es választásra környéki képviselők, és egy ilyen szép, de szerintem egy ilyen 2-3 méter hosszú plakát volt, és egy kurva jó ki lett rakva a falra. És emlékszem, akkor még benne voltam az ettől kurvára, nem bocsánat, az ettől hihetetlenül fideszesnek érzem magam, Facebook csoportban benne voltam, és így kiposztoltam, és így volt egyből egy ember, na, tök jó, hogy ti Debrecenben voltatok, vagy vagytok kolisok, és így bazd meg, ennyire látszik, hogy ez Debrecen. De még Esoszkáron volt egy ilyen, hogy Az jó volt. valami, nem tudom, ilyen storyline-ban még az első kép a lakásomban volt, és így írtak ketten, hogy ők bérelték azt a lakást. Úgyhogy ez is semmi nem volt felismerhető a lakáson belül. És így írtak a szomszédokról, hogy megvan-e még a Brühő bácsi, aki azért Brühő bácsi, mert mindig a lépcsőházban cigizett, és akart megfulladni egyszerre. Igen, vannak ezek a... Ilyet csinál, Úgyhogy kicsit átgondoltam, hogy mennyire lehet így a magánszférába beengedni egy mém oldalt, mert itt tényleg egy kicsit így para volt, mert akkor még nem cseréltem zárat. Utána viszont aznap ezt inkább megcsináltam. Új, hát nem csodálom. amint arra már utaltunk, de explicit nem mondtuk el, de nem csak a híreket viszed, hanem a hírek mellett tulajdonképpen megszámlálhatatlan másik projekted is van, amit most tudok, és még aktuális, az a srác kéne, hogyha jól informálódtam, amit te viszel, de korábban
hozzád volt köthető a Mém Múzeum is, ameddig üzemelt. És ennek kapcsán meg akartam kérdezni, hogy látszólag folyamatosan pöröksz, és folyamatosan mész, és így, tudod, így a fejeden breaktáncolsz, annyi mindent csinálsz, hogy így téged ebben így mi motivál, vagy hogy érzed, hogy... Leginkább a vibe-ok, szerintem így mindent addig csinálok, ameddig élvezek, és amikor már nem élvezem, akkor nem tudom, ilyen 180 fokos fordulattal tök más fogok elkezdeni, de így az interneten való kellemetlenkedés, az egyszerűen nem lehet megunni. És azt mindig az aktuális trendhez kell alakítani. Így múltkor gondolkodtam, hogy milyen oldalakat csináltam, és akkor a legelső az még egy most is létező, még a Csaj Kéne szavazásokon be is ki kellett vetni az oldalt, az ilyen Adam Accident néven volt, ez még gimiben csináltam, egy neonzöld plusmajom leesett helyekről. Ilyen 3 másodperces videókban. Később 30 másodperces videókban, ami azért kellett, mert a YouTube megtekintést azt 30 másodperc fölött számolja, és utána tudták kattintani a hirdetésre benne, ami után kapták kattintásonként 170 forintot, még ez akkoriban, és akkor ez ilyen óriási bizniszmodell volt, hogy a majmot lelögdöstük helyekről, feltöltöttük YouTube-ra, és így nem tudom, hogy voltunk 6-an, akik suli után azt csináltuk, hogy YouTube-on nézegettük egymás videóit, és kattintgattunk minden 15. alkalommal a videóra, és ugye ebből volt zseppénzünk, úgyhogy az Edemmel indult. És ez azért zseniális, mert valószínűleg az áram, amit közben elhasználtatok, az meghaladta a befolyó bevételt. Hát amúgy ez ilyen 20-30 ezer forintokat lehetett ezzel csinálni havonta, és így utalta ki a Google rendesen. És akkor ez mikor volt? Ez ilyen 2011 környéke. Guruló dollárok. Igen, bár mondjuk, hogyha abból indulunk ki, hogy a dévvilág az ilyen 1 és 1,5 millió forint között keres úgy, hogy azt hiszem még nincs 100 000 feliratkozója, akkor az nem rossz, akkori viszonylathoz képest, tehát 2011-hez képest. Igen, úgyhogy abszolút, ez egy működő. Nem nézzetek rá, még nem keresünk a podcasttel. Hol a podcast bevételünk? Te teszed el az összeset, mi? És még mondta is, hogy Endre, fizesd be a részedet a mikrofonba, mert hogy a mikrofon fejlesztéshez most így konkrétan mi raktunk bele a podcastbe pénzt, hogy így összedobtunk az árát. Igen, vicces volt így a mai nap, hogy írja a Lió, hogy igen, amúgy ennyi pénzzel tartoznak nekem emberek, és így mi van? Kicsit megszaladt. Igen. Tegyél reklamatot, és akkor neked a végén sokkal jobb lesz. Ja, már így poénkodtunk ezzel, hogy na, akkor megyünk a bűnvadászokhoz, és akkor az ugyanrádba indítjuk. Amúgy azt vágjátok, hogyha behajtók jönnek, akkor a behajtóknak a behajtási költségét is az az ember fizeti, akitől behajtanak. Tehát, hogy zseniális, mert végső soron olyan a gondolkodás, mint hogyha te adósként magadra hívnád a verőembereket, hogy verjenek meg, hogy fizesd vissza, és őket is te fizeted ki a végén. Közfiúk! Hány ilyen sztorit hallottam már, hogy mit tudom, volt egy óriási nagy irdatlan takonyrészek buli, és akkor mit tudom én, a mocskosan hiszek embert így belögdösték a taxiba, és így kérdeztem, hogy a taxiért kifizetett. Ja, hát megmondtuk a sofőrnek, hogy majd a srác szülei majd kifizetik. Körülbelül ilyen, hogy majd otthon rendezik a szülők, hogyha a takonyrészek gyerek hazaért. Egyébként, ha már adósságkezelés, ez egy működő trükk, hogy mindig, amikor már ilyen felszólítások jönnek, vagy bármi, akkor befizetsz 5000 forintot, és akkor újraindul a teljes ciklus, és akkor fél évig, 3-4 évig megint nem baszogathat. Mi? És az fontos, hogy ezt csak hallottad. Tudod, semmi közed nincs hozzá. Én voltam számvizsgáló bizottsági elnök Csepelen egy 260 lakásos társasházban, hirtelen felindulásból. Azt hittem, hogy vicces lesz. Ahogy halljuk, az volt. Igen, és hát ott tudtam meg ilyeneket, hogy az embernek volt, nem tudom, 4 millió tartozása közös költségben, és is soha nem lehetett ráírni adózásra, mert mindig így befizetett, kellettek a felszólítások, és akkor így a első felszólítás, második felszólítás, és akkor második felszólítás mindig befizetett 5000 forintot. És akkor utána megint 4 évig, vagy 3-4 évig nem lehetett baszogatni. Nem véletlen szoktam mondani, hogy jogrendszerünk úgy szar, ahogy van, így a büntetőtől Hát, mi vagyunk hülyék, hogy betartjuk a szabályokat. Konkrétan, igen. De hogy érted, amúgy, ha azt veszed, akkor ő csinálja jól, mert hogy
nem élsz örökké, tehát hogy egy idő után majd ennek vége lesz, és akkor így senki nem fogja tudni rajta behajtani. De hát, hogyha amúgy sincs semmi félretett pénze, vagy ilyesmi, akkor így... De erre szokták azt mondani, hogy a rafináltság többet ér, mint 3 diploma. Egyik jó barátom egyszer, volt jó barátom, azt mondta, hogy egyszer vette hasznát a diplomájának. Na. Billegett az asztal? Nem, beesett az ágy háttámlája mögé az oknia, és csak azzal tudta kipiszálni. Nem úgy gondolkoztam még karácsonykor, hogyha már ilyen saját életből vett posztok, hogy csináljak egy olyan posztot a Magyarosi Endrére, hogy így úgy rakom az asztalt, hogy hogy 3 lába rajta van a szőnyegen, tudod, és ilyen vastag szőnyeg van nálam otthon, és akkor a 4. lába alá berakom a diplomát. És ha nem láttátok volna, az Endre az mutatta, hogy mennyire vastag a szőnyeg. Igen, tehát hogy egy ilyen pont egy 3 köcsméret. Igen. Ilyen hideg van. És akkor, hogy a 3. lába alá teszem, és nyilván még úgy is billeg, tudod, és akkor odaírom, hogy hát csak kell mestert csináljak, mert hogy kell még egy diploma. Hát ez valószínűleg régi időben, a legaktívabb időben az S-Oscaron az egy ilyen 60-70 ezer lájkos bejegyzés kb. Én benne voltam nagyon sok ilyen, hát nem is shitpost, hanem ilyen trash csoport, én úgy hívtam ezeket, és így az ettől kurvára szomi lettem, onnan ki is tiltottak egyébként egy hónapra, mert összevesztem az adminokkal, de volt olyan, ezt pont az előző adásban meséltem el, hogy volt, ahol konkrétan megfenyegettek, és ki kellett lépjek onnan, mert agyhalott állapotban egy nevetőfejet tettem egy posztra, amit nem kellett volna. És az S-Oscarban volt egy ilyen poszt, hogyha a diplomaírásod, vagy a diplomádat egy film vagy egy regény alapján kéne elnevezni, akkor mi lenne az, és akkor odaírták, hogy halálos iramban, meg mit tudom én, 6 nap 7 éjszak, és így bekommenteltem, hogy elkszúrtuk, és így fölment a top kommentek közé, és az a baj, nem találom azt a posztot azóta. De az nagyon de hogy még a konzulensem is belájkolta azt a posztot, vagy azt a kommentet, azt is jelentett, hogy ez nagyon jó volt. Van ebben valami báj szerintem, ahogy az emberek így megnyílnak és őszintévé válnak az interneten, és olyan dolgokat is lájkolnak, vagy... Jó, most nem akkor, amikor annyira feszült minden szempontból a politikai, meg társadalmi helyzet, mint most, de így ilyen normálisabb időkben azért az emberek azt gondolom, hogy több mindent megengednek magunknak online, mint a valóságban. Abszolút, hát most a GRDG... Az micsoda, mert erről hallottam. Hát az egyik ilyen legnagyobb shitposter közösség volt szerintem évekig tulajdonképpen itthon. Én nagyon jobban vagyok a srácokkal, tehát hogy így tényleg így a hazai mém közösség az szerintem körülbelül ilyen 70 emberből áll, és mindenkinek van 5-6 mém oldala. Tehát ez egy nagyon szűk társaság, és egy időben, nem tudom, pár éve mindenki így ilyen komolyabb oldalakat csinált, az mindenki valahogy úgy kötődött a GRDG-hez. Tehát szerintem 10 éve folyamatosan mindig úgy tiltotta a csoport, vagy a Facebook a csoportot. Ilyen klasszikus mémek is ott futottak fel, elhagyom ezt a csoportot. Igen, nagyon kilépek ebből a csoportból, meg jaj. Az is GRDG-s alapmém, ez ki lett küldve az űrbe is. 150 ilyen csoportban voltam benne, és én trollkodtam is ezekben a csoportokban, ezt kurvára imádtam. Hát az egész csoport arról szólt, és hogy így a politika miatt, amiben én tényleg 10 év vagyok a csoportban, múltkor a Facebook letiltott és elnépított 3 napra, mert annyian jelentették a mémemet bent, és sikerült fellebbezni, és utána így nem volt tiltás, de így emberek így betámadtak, hogy így azt sem tudod, hogy mi az a mém. Elvégre csak mém múzeumod volt, de oké. Igen, mert így belementem, és így egy visszás-tiszás dolgot mertem kritizálni. Ujjaj. Így mémben, és teljesen kiborultak az emberek, úgyhogy abszolút tudom ezt, de hogy igen, de hát az internet arra van, hogy ott kellemetlenkedjünk. Persze. Meg igazából egyfelől kezd kialakulni egy ilyen internetes hive mind, szerintem, hogy van egy darab nagyon hangos, nagyon népszerű vélemény, és hogyha valamiért elmersz attól térni, vagy kritizálod, akkor pellengérre állítanak, tudod. Másfelől szerintem, főleg az elmúlt 1-2 évben azt látjuk, hogy már ilyen nagyon intelligens botok vannak, amiket tényleg ilyen csapatostul
küldenek rá emberekre, és valahogy ez így, főleg a politikai kiéleződő térben már nem az az internet, ahol bármit, bármikor meg tudsz csinálni, mert... Ja, ezzel nem szabad kommentekre hagyatkozni a politikában. És hát igen, hát az egyik ilyen, kritizáltuk, vagy hát fricskáztuk a híreken ezt a nagyon mainstream egy irányba és egyetlen igaz véleményként jól van ez ígyet. Jaj, ezt mesélted még a nőnapon. Hát ez szerintem személyes sikerként élem meg, hogy alapvetően egy politikai influencer oldal, ami így tagadja, hogy bármelyik oldallal szimpatizál, és ez a legszomorúbb benne, és amit ki lehet figurázni. Ezért pont erre mentem rá, hogy jól van ez így stúdióját a Tisza pártközpont vette föl, és így tényleg annyira sikerült Ádámnak a bőre alá mászni, hogy 2 jó van ez így epizódot szánt a hírekre. Igen, zseniális! Igen, mert volt egy, hogy így, és akkor így, mert akkor ez így vicces is akar lenni, de nem az, és így Barna meg mellette meg röhög, ahogy olvassál az egyik. Érted, nem is tudom, hogy ez az óvodás hozzáállás, hogy így megfognak, azzal bántanak meg, hogy így, hát ez nem is vicces, nem vagy vicces. Mindezt úgy, hogy amúgy akkor már nem tudom, 3000 követője volt az oldal, és 150 000-es oldal neki áll vitatkozni. Egy mém oldalra, hogy ez nem vicces, és így nem hiszem el. És így tényleg látszott a faszi, hogy így zavarja a dolog, úgyhogy utána egy egész napot neki szántam. Jó van, ez így meg, és minden egyes posztban így nagyon erősen támadják a kutyapártot, és akkor így ilyen lejárató posztokat raktak ki a hírre, hogy Nagy Dávid nem is olyan magas. És a csávó az azt hiszem, ilyen 2 méter amúgy. És akkor így szponzorálta a kókusztekercs, meg... Nagy Ádám, te Nagy Dávidot mondta, hogy... Dávid, most a kutyapárt lista hogy ő is nagy. Igen, ő is. Nagy Ádám, Nagy Dávid. Hogy mindkettő nagy, és mindkettőjük akkor magas, ezek szerint, igen. És akkor így volt, nem tudom, 4 ilyen poszt, és akkor így kókusztekercs, fókuszcsoport, meg ilyenekkel. Lehetne egy kutatás, hogy melyik nagy a nagyobb. Tényleg! Ez meg Nagy Ádám, Egy Nagy Dávid. új hír. Van nagyjából 2 hetet kirakni, mert annyi az átfutási idő. Igen, és így tényleg utána volt még egy poszt erről, és akkor így betámadták, hogy Csoki csinálja a híreket. De akkor is azt hiszem, ez az a közeg, ahol elmondhatom, hogy nem én vagyok Csoki. De amúgy ez tökre olyan, mint amikor a Ravencrox bandit összekeverték az Óvé Zolival, mert hasonló a hangjuk. És akkor is volt is olyan, hogy egy olyan outrója volt, sőt nem is outrója, hanem egy ilyen átvezető reklámja a Ravencrox bandinak, hogy sziasztok, én Óvé Zoli voltam, és így fejeztem el. Úgyhogy most abszolút imádom a híreket szerkeszteni, mert rengeteg ilyen... De amúgy ez meg is látszik szerintem. Tehát, hogy én elég sok mém oldalt követek, és azt látom, hogy nagyon-nagyon magas minőségben teszed ki ezeket a hírekre. Tehát, hogy egyfelől megvan a branding, másfelől megvan mindig a tematika, és nem az van, mint sokunknál, hogy így éppen attól függően, hogy milyen lábbal keltünk Kakaszünetben kiteszünk egy posztot. az ágyból, attól függően tudod, így masszívan fluktuál a minőség, és akkor vannak nagyon-nagyon mémek, és vannak olyan mémek, hogy így Tehát itt az ötvözése az ilyen high effort dolgoknak a shitpost tematikával, és szerintem ez adja meg most, meg hát nyilván választás előtt vagyunk 10 pár nappal, amikor kimegy az adás már még kevesebbel, és az nem tudom, 4 éve indult az oldal, úgyhogy ez a politikai téma az abszolút kedvez. Ennek hát a sráckéne is, még azt nem hiszem, hogy hány embert ér el, de ez abszolút így egy az egybe lekopisztam a Csajkéne szavazást. Tehát figyelj, most már itt vagyunk, akkor a sráckéne egy kérdés, megmarad a szavazás végén? Tehát ez a kérdés, hogy sráckéne aktív marad-e, és kéne-e még srác? Tehát, hogy... És itt a kérdés arra is irányul, hogy buzi-e vagy. Mi a... Igazából a sráckénével nem tudom, hogy
mi lesz, mert igazából egy sráckeve oldalt akartunk csinálni, és az alakult át végül a sráckévére, hogy tényleg ilyen low effort felhúzunk egy oldalt, így a sikereteknek a farvizén. Ott igazából ott van egy lelkiismereti tanácsadó, aki nem hagyja, hogy csaljak a versenyben, pedig próbálkoznék. Ez itt nálunk is komoly dilemma volt. A csalás, viszont azt láttam, hogy nagyon jól, nagyon okosan szerveztétek a versenyt, mert hogy a zöld színekben induló versenyzők egymással kellett harcoljanak azért, hogy... Hát ez véletlenül, Viszont ez egy sorsolás volt egyébként, hogy én akartam csalni a képekkel, hogy akiket ki akarunk hozni győztesnek, azokról jobb kép legyen, de nem engedte. Mit számítanak? Novák előttre leszavaznak az emberek azért. amúgy Fú, bazeg. azt, És szopott gombóc. azt megoszthatjuk, nem? Hogy képzeld el, itt a Csajkéne választásban volt olyan, hogy politikus nők jelentkeztek DM-be, hogy előnyösebb képeket küldjenek saját magukról. Hát az összes jobbikos konkrétan. Ott volt Tehát, hogy a jobbikosoknak jelenleg nincs jobb dolgán. igen, és ott volt a Kvári Kanita, és hogy így ránéztem, úristen, hogy tökéletes anyuka lenne. Tehát ez a nagyon aranyos, nagyon szép, nagyon jó fogadtatok bikinis képeket. Nem, sajnos nem olyat küldött, de hogy így rám jött, és még így Azzal nyert volna. Hát akkor... Meg kell csinálnunk, hogy a lábkéne. Szóval és így írni az összes politikus, akik küldjenek lábkéne. Viszont azt a Luca nyerné ugye a kutyás Ja, tényleg lábképeket. De az a jó, hogy a szavazás után nem sokkal a Luca az rám írt, hogy figyelj, nem akartok kollabolni? És akkor így ezt mondtam, hogy miért nem, és akkor így mondom, majd mondom, talán valamikor máskor, esetleg most még tuti nem, de mondom, észben tartom. Jó fel. Viszont Liót azt irigyelem, hogy ő a Tamarával, meg a Lucával. Ja. Hát én kint voltam március 10-én ilyen MKKP-s hídfoglaláson, nem tudom, te ott voltál-e. Kint voltam, igen. Ott majdnem le is égtem a napon. Visszasírjuk ezt a szép időket. És csak kimentünk, hát kapunk ingyen sört, de azt így nem kaptunk, szóval... És örök életet. Hát nem tudom, még várjátok, még élek, szóval még nem ugrottam ki az ablakon. Hát akkor az hogy kerülted el az ingyen sört? Én berúgtam kint. Jó. Én így követeltem, és nem kaptunk, szóval sértődötten távoztam egyébként. Mondjuk aki kimegy és ilyen MKK-s politikai mamikkal találkozik, és mit tudom én, ölelés vagy lábképek helyett sört kér, az lehet, hogy hülye. Vagy telefonszám, vagy nem. Az a Bad Luck Brian, az a kimegy egy MKK-s eseményre, és nem kap ingyen sört. Enyhe beefet érzek itt a levegőben, hogy Leo az ingyen sört irigyli, Szarvas meg Liótól a Liótól a nőknek a jelenlétét. Igen. Elmesettek róla a nők, és így basznak, hol egy sör? Ott voltál az összes nő, így a lábaid előtt heverni, Lió, gyere! Tegyél magadék! Menj már innen! Nem látom a sört, eltakarod pihenni. Hát ismered a Csicsolina jépeget? A bandát? Na és van az egyik tag, a Dr. Sex, és akkor így ezt az egyik podcastben merült, hogy hát én vagyok az, aki ért a nőkhöz, akkor miért őt hívják Dr. Sexnek, és akkor így rám nézek a többiek, hogy hát Szarvas ahhoz így szexelni is kéne, hogy Dr. Sexnek a nevet. Mondom, ja tényleg. Igen, az is szomorú pillanat itt. Igen. Mindenki elmosolt egy könycsön. Igen. Most ez egy másfél perc sírás. Itt említetted azt, hogy így teljes lendülettel beleveted magadat egy projektbe, és aztán amikor már így elég és vége, akkor kifarolsz belőle és csinálsz valami mást. És a Mém Múzeummal is ez történt egyébként? Tulajdonképpen igen. Tehát, hogy én azt 3,5 évig csináltam, minden hétvégén bent voltam, és ez így egy kicsit úgy megeszi az embert, hogyha nincs hétvégéje. Aha. Tehát heti 7 napot dolgoztam. Hát mondjuk azóta is csinálom, csak most más területen. Tehát most már 4 éve.
heti hétnapozók, de hogy így kicsit úgy elvitt, aztán nagyon elkezdtem megemelkedni a költségek, tehát volt azért egy ilyen pénzügyi oldala is, hogy ez egy ilyen feneketlen gödör a kultúra, az Magyarországon ez egy ilyen nagyon szomorú dolog, hogy tényleg az infláció az így elvitte először a hasznot, aztán a fenntarthatóságot is. Tehát egy könyvelőm az már nagyon jól élt belőle, mert az évente 3-szor emelt árat. Aztán a ház, amiben volt a múzeum, annak a teljes tetejét cserélni kell, amihez, hogy a hitelt fel tudjon menni, ezért növelni kell a saját tőkéjüket, ezért közös költségemelés, és az 306 négyzetméternél azért hát az úgy, hogy mire az elmegy az önkormányzathoz, az önkormányzat ráteszi az áfát, és akkor úgy kerül vissza. Tehát, hogy ilyen Szóval voltak operatív nehézségek is itt. költség volt, igen, és közben meg én úgy el is fáradtam, bár imádtam a tárlatvezetéseket, meg szerintem tök jó események voltak. Tehát a kevert kóstolótól elkezdve, vagy a Gamer Girl fürdővíz kóstolónál. Mert ugye én 3-szor voltam a múzeumban, egyszer a 25-ös február 15-i Valentin napi társason, az kibaszott jó volt, utána nem sokkal rá a márciusi Gamer Hot-Tub akármilyen kóstoláson, aztán meg egy tárlatvezetésen a bezárás előtt. És mindegyik kifogástalanul jó volt. Ja, meg a Skibidi Toilet maraton, meg... Jaj, tényleg olyan is volt. Tehát ezek kurva jók voltak, csak már nem volt egyenlő a mérlegnek a két oldala. Voltam most ugye a podcast hallgatók, nem látják, de egy 6-7 a kezemre. Úgyhogy azt mondtam, hogy hát ez igazából elég volt. És akkor viszonylag gyorsan sikerült is bezárni. Az eszetekkel mit kezdtetek? Tehát, hogy emlékszem, volt ott egy hatalmas, szivárványos csillámfaszláma például. Hát azt most bérli a Kétfarkú Kutyapárt a kampánybuszára, ugyanis az érdekesség, ez ilyen mémúzeumi történet, hogy a Kovács Gergő, a pártelnök csinálta az 1 millió a magyar csillámfaszlámáért Facebook oldalt még annó 2000 nagyon elején. És akkor így én azt akkor nem tudtam, amikor ezt csináltam, de az így tökre illett a pártnak most a kampánybuszához, ami így próbálja összefoglalni az elmúlt 20 évüket, úgyhogy azt most egész sokan látják az országban. Az összes képen rajta van, amit lehoz a sajtó, hogy ott az a szivárványos csillámfaszláma vigyorog a buszuk előtt. Úgyhogy egyébként raktárban vannak az eszközök, azt egy ilyen rendezvényre szokták bérelni. Úgyhogy most egyelőre ez, meg egy nagy része fent van a lakásomban, ami miatt nem férek el a lakásomban. Akkor igazából meg is spóroltál nekem egy kérdést, mert én felírtam azt, hogy van egy jutó élet, ami múzeumnak, de akkor lényegében ez az. És simán lehet, hogy most sokkal több emberhez jut el, mint ameddig a belvárosban volt egy álló galériában. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy így mint ahogy volt, hogy állandó kiállítás, állandó jelenettel, így szerintem ez már nem lesz. Azt el tudom képzelni, hogy még nyitok egy kocsmát szeptembertől, és akkor abban dekorelemekként egy ilyen mémes tematikás kocsma, mert hogy így rendezvények azóta is bennem vannak. Hát ez ilyen mémmúzeum szervezés volt a Nőnap a Dobozi utcában. Az kurva jó volt. Az is így... Hány döglött macskát találtatok? 5-öt? Azt hiszem végül 3-at. És amikor így visszaadtam a kulcsot, akkor így jöttek be körbefotózni a helyet, hogy így minden rendben van, és hogy nem ezt a helyiséget adták ki, hát ez ki van takarítva. Szét kellett döglött macska. Vissza kellett volna szórni a port, vagy mi? Hát ki kellett volna borítani, igen, ott a poros kukát. Nem tudom. De azóta nagyon, tehát már 2 klipet szervezünk oda éppen jelenleg, mert így ide be lehet menni, és teljesen rápörögtek az emberek, úgyhogy 2 videóklip is lesz majd ott. Lehet, hogy akkor titeket a csicsolinásokkal kéne összehozni. Mert hogy ők most meg éppen ugye mindenféle klipforgatásokban vannak, itt majd nem sokára jelenik meg elvileg új albumuk is, ezt olvastam, meg most megjelent egy új számuk. Szerintem ők tudnák értékelni ezt a helyet. Lehet tudni, hogy kik forgatnak ott? Lehetne, hogyha emlékeznék a nevükre. Fair. Hát amúgy az egyik az a Kapu Tiborég erősen gondolkodnak rajta, ez az űrhajós faszi, mert van egy zenekar,
Szégyed magad, Kata? Igen. Vagy... Mi ez a név, hogy szégyeld meg? Istenem. Alter? Tudja Alter? Alter, tehát természetesen. És úgy, hogy ő alter, úgy ő nevét adta mindahhoz, ami így megtörtént az elmúlt hónapokban. Amúgy igen, ez is sok kérdés fel. Igen, ez nagyon, tehát hogy, mert én azt gondoltam, tudod, hogy akkor azok után, amik így megtörténtek, számomra evidens volt, hogy oké, akkor ez egy ilyen konzervatív, kereszténydemokrata, családapa faszi lesz, és most tökre meglepsz ezzel, hogy így mondod, hogy ja, amúgy ez jó fej alter csávó. Hát jó, hát valószínűleg több milliárddal sarolják amúgy, de Érted, így Könnyen lehet. ki kell fizetned azt az 50 milliárdot, amibe került az utazás. ráfanyagolott arra, hogy alter zenéljen. Igen, megélhetése rajta, hogy koncertbevételeik legyenek. És fizeti vissza a kiképzés árát. Egyébként bárholban lesz koncertjük a napokban. Ez itt van mellettünk. Nagyon fontos kérdés egyébként. Te hogy élted azt meg, hogy be kellett zárnod a múzeumot? Mik voltak az érzéseid? Mert hogy ez abszolút egy szellemprojekt, ahogy kivettem, hogy így hogy élted ezt, nem ilyen érzéseid? Én nagyon jól, mert én már nem élveztem, úgyhogy le kellett zárni. Azt mindenki mondja, hogy jaj, de sajnáljuk, de szomorú, hogy bezárt, és mondom, hogy mindenki szomorú, csak én nem. Hát ez így le van zárva, ez így kész, ez egy lejárt projekt volt. Ennyi. Tehát, hogy így én sokat foglalkoztam annó, én politológiát tanultam, politikai kommunikációval, azt mondjuk, hogy elég volt, akkor ott hagytam azt a pártot, akinél dolgoztam, és elkezdtem mémeket csinálni, és akkor felépült a mémes, ilyen mémfluencer ügynökség. Meghívtuk akkoriban, hogy mémeket csináltunk különböző cégeknek, hogy ilyen fiatalos legyen a kommunikáció. Annyira kellemetlenek tudnak lenni sokszor. Igen, hát azok, amiket nem mi csináltunk, hanem így, ahol nem tudom, az 50-es marketinges anyuka, hogy ja, hát ezt a fiam is meg tudja csinálni, és akkor így erőltess ki magadból mémeket, fiam. Igen, meg mém oldalakra vittem hirdetéseket. Azt amikor úgy megmondtam, akkor így elengedtem. Utána nem is tudom, miket csináltam. Aztán és egy évet eltöltöttem az építőiparba. Tényleg? Hirtelen felindulásból lett toronydarú jogosítványom. Ja, milyen beszállító voltál akkor? Vagy... Nem, villanyszerelő. Ja, ez igen. Majd május 20-án lesz meg a papírom róla. Ez igen. Szép. És akkor így ott voltunk az építkezésen. Az egyik kedvenc állatom a toronydarú egyébként. Nagyon szeretem. Amúgy én azt mindig is akartam így fölmenni, és így ott voltunk az építkezésen. Ja, És nem volt sofőr rá, és így, ja, hát mi azt tudjuk. Adtunk egy ilyen pofátlanul magas árajánlatot, és hogy úgyse fogják elfogadni. Aztán elfogadták, Jó. és akkor neki kellett állni toronydarút kezelni, és így gyorsan utána néztünk, hogy lehet erre jogosítványt szerezni. Ne. Úgyhogy kiderült, hogy ez csak egy 3 napos képzés, relatíve olcsó. Mi? Most ezt 3 nap. Csináljuk már meg! 300 000 forint, 3 nap. Úristen. Letolhatnánk Kész. egy toronydarút. És olyankor, akkor volt teljes munkanapod toronydarú kezelőként fönt? Hát én fél évig ezt csináltam. Azt a kurva. És ez egyébként hogy megy? Tehát, hogy fölmászol, fönt dolgozol egész nap, és viszel magaddal kis kaját, meg, és így WC-re így ott fönt, vagy lejössz, vagy mi a Nesztis taktika, így üveget. rászarsz valakire így fönt. Hát van az építkezésnek olyan Nekiabálsz. szakasza, amikor nincs időd lejönni. Aha. Tehát, hogy akkor így kell a daru, és akkor folyamatosan megy. Egyébként nesztis üveg, alapvetően a tanács, meg amit meg elmondtak a képzésen, hogy a festékes vödör. Aha. Mert azt hermetikusan le lehet pattintani, Istenem, zárni. Egy pelenka. De egyébként nagyon nagy százalékban lentről irányítják a darukat, én is lentről dolgoztam távirányítóval. Ó, Tehát ilyen óriási távirányítós játékok ezek. a 21. század csodája. Igen, és akkor meg lehet spórolni egy daru irányítónak a fizetését. Az építkezés, hogyha lentről távirányítózik az ember. Ja, mert normál esetben lent van valaki, aki jelez. Igen, neked meg föl, rádión, meg kézjelekkel mutatja, hogy Aha. mit merre, mert nem minden látszik azért abból a szögből. Aha. De ha meg lent vagy, akkor meg látod magadnak, hogy mit csinálsz. Hát nekem például építőipari végzettségeim vannak, így azt hiszem 4, hogyha 2 diplomát beleszámoljuk, és mesélte egy ismerősöm, bennült építőipari érettségén a srác, és akkor így
nem tudta a toronydarú szót, és így megkérdezte az igazgató, hogy hívják azt a darút, ami torony magas. És hát toronydarú, igen. Hát ezek a kedves rávezető. Igen. Segítség, ezt sem érti mindenki. Nekem a kedvencem az volt, én is bennültem ugyanígy érettségén, szakmai érettségén. Első tételt húztam ki, ezek általában legegyszerűbbek, és akkor mit tudom én, az építőjogokról kellett beszéljek, és akkor mondta az igazgató, hogy hát de szarra, mint elfelejtett volna egy szigetelést említeni. Tényleg? És akkor a csávok, igen, elfelejtett egy szigetelést, csak nem a de a hangszigetelést. És így imádtam azt a csávót. Nálunk ilyen legendás rávezetés az anyagismereti ilyen feleletnél volt, és nem is tudom, milyen a szilikon volt rá a helyes válasz, Aha. És osztálytársam nem tudta rá a választ, és a tanár meg elkezdte rámondani, hogy hát de Zalán, hát tudod, hogy a nőknek így milyen van, és így mutogatta a melleit. És a csávó azonnal levágta, hogy szilikon. Azt hiszem, hogy kisugárzás, ösztönei, Vágyai. alapvetően helyes véleményű, igen. Vagy csak helytelen. meg humoruk. Amúgy nem tudom, szoktatok-e ilyenen gondolkozni, hogy ugye a szilikon mellek azok nem nagyon bomlanak le. Tehát, hogyha valakinek ilyen klasszikus temetése van, és véletlenül valamiért így az átlagnál jobban megőrződnek a csontjai, hogy így 3000 év múlva majd így kiássák, tudod, a régészek, és majd így találgatnak, hogy vajon ez a két ilyen szilikon táskát, ezt így mire használták Hát akkor 3000 év múlva Szent Király Alexandrának a jobb mellét azt el lehetne rakni, mint a Szent jobb. Igen. Biztos, hogy meg van csináltatva vele. Fix. Ez egyébként Redditen megy, ez a találgatás. Tehát ez egy létező diskurzus. Örülök egyébként annak, hogy leszálltunk végre hogy hívták Momentumos Annát? Milyen? A Donát Anna vonatról végre leszálltunk, és átszálltunk egy A másikra. Szent Király A Alexandra. Szent Királyra. Ez annyival jobb. Igen, annyival jobb. Vagy a Pércsi Viki vonatra. Igen, ugye Szerintem Mami. nincs A olyan Pércsi nap, Viki amikor én ne vonat. látnám az arcát annak a nőnek. Pont a Alterlány Posting is írt, és amúgy tényleg. Múlt hét szombaton segítettem költözködni egy kedves lánybarátomnak, és találtam egy Pérsi kis táblát, és megálltam, és mondtam, hogy már várja, anyukámmal leállok fotózkodni egyet, és nyomtam egy képet. Azért megpusziltad. Igen, megölelgettem, és így. Meglepődtél, amikor visszapuszíl. Igen. Ezek után szerintem meg tudjátok hivattatni magatokat az eredményvárójukra. Az epikus lenne. Az komoly lenne. Amúgy kéne. Ezt megvernének minket, belőnének a Dunába minket. Igen, tárgyasítjuk a nőket, igen, a fennbajokkal viccelődjünk, és akkor tényleg csak fennbajok lennének. Legányok. És az történne, hogy ezeket így a nagy kopaszok így megkérdeznék, igennel válaszolnál rá, majd így magához gyere testvérem, együtt foglaljuk vissza a felvidéket. Ad egy barackot a fejedre. De pont úgy, mint az ilyen mesékben, meg az ilyen mi az, komédiákban. De hogy hívják? Milyen filmek ezek, basszus, egy lyukas most az agyam. Vígjátékokban, hogy itt állnak ilyen kigyúrt állatok, és amúgy tök jó fej mind. Ja, megmelegek. Hát nem tudom, mi hazánkos nagy kopasz emberek mennyire lehetnek jó fejek. Bírom azt mifelénk Gyulán, tehát ott székel a betyársereg Kirityán Zsolttal, és vannak még felfellelhetőek olyan emberek Gyulán, akik egy fekete pólóba járnak, és az van ráírva, hogy ne bántsd a magyart, mert pórul jársz. Srácok, a podcast előtt 3 nappal beszéltük meg azt, hogy lehet, hogy nem róluk kéne beszélni. YouTube automatikusan felismeri azt, hogy miről beszélgetünk. Erre onnan jutottunk, hogy a múltkori adásban beszéltünk a Betonhoffiról, és automatikusan föltette egy ilyen teget, képzeld el, hogy megemlítettük a híres személyek a Betonhoffi, és automatikusan rátette, és akkor a Leo ott írta hületezve, hogy hát én azt hittem, hogy ezt be kell tegelni az embert. És ezután rövid úton arra a megállapításra jutottunk, hogy oké, ha a Betonhoffit kivette a beszélgetésből, akkor valószínűleg nem csak őt, hanem Ki kell sípolni. Igen, ezzel van, hogy Leo, ez meg már te feladatod.
Igen. És akkor tudod, itt meg gondolkoztunk heteken keresztül, hogy de vajon miért nem dobja fel a YouTube algoritmus? Igen, mert az első 2-3 adásnak ilyen 300-400-as megtekintése volt, és most ilyen 100-150 nagyon maximum. És már elhívtunk, hogy gondoltuk, hogy azért ezen csak változtatsz már, hogyha itt vagy. Egyébként pont a hírek is így futott fel, hogy a már bejáratott shitposter oldalaknak kellett egy kicsit kedvezni, és akkor így mindenkiről voltak hírek, akik megosztotta, és akkor így egyből az le lett farmolva a követőbázis. Az első nagy durranásunk a Csajkénével az úgy nézett ki, már pár adással ezelőtt elmondtam, hogy így mit tudom, volt egy ilyen 30-40 követőnk, és akkor a Byrex Gaming-be osztott minket, és így annyi volt a poszt, hogy ki a faszom csinált egy olyan oldalt, hogy Csajkén, és így bum, 100 követő hirtelenjébe. Én meg amúgy ezt akkor most elmondhatom, nem, ezt elmondtam neked, de most akkor hallják a nézők is, hogy amúgy elmesze a picsába, mert amikor posztoltál az Alterline Posting X Csajkénél, akkor meg az én bőröm alá másztál, vagy mi bőrünk alá másztál, mert nem a Nagy Ádám bőre alá, hogy ki a faszon posztol ilyet, hát már nem tudom, fél éve volt az a poszt az Alterline Postingnál. És amin egyébként így konszenzusosan felháborodtunk, hogy az, hogy és kirak egy ilyen posztot, és nem tegeli meg a Csajkénél. Akartam, de nem működött a tag. Amúgy őszintén mondom, hogy akartam, hiszen alapvetően jobb az algoritmus, jobban pörög, hogyha ha eljut, de valamiért nem bírtalak betegelni titeket. Én a Sziszit próbáltam betegelni pár hete is, és nem ment. És így mondták a többiek, hogy tudok sajnos. Igen, és tesó lehet letiltott. A harmadik faszkép után már nem tudtam. Nem, egy pár 2-3 posztom volt így a Csajkénél a Szisziről. És a legutóbbi az pont lehet, az hogy volt, megtette a hatását. Igen, a legutóbbi poszt az pont az volt, amikor itt a Gólyában volt egy koncertje, most egy pár hete, és akkor kitettem egy képet, és hogy jó magunk úton Sziszihez, hogy elkérjük a használt zokniát. Nem is értem, hogy miért nem. Hát valójában, ha elkaptam volna, amikor dobta. Vagy nem büdös zokni, de valami zoknit bedobott, azt a Gólyás koncerten. És még itt arra gondoltunk, hogy ha Van benne még vagy, kérdésem? ha már úgyis itt vagyunk és hírek, akkor összedobhatnánk egy hírek és aktualitások listát, ami így megmozgatta mostanában a fantáziánkat, és mi igazából összeszedtünk egy pár hírt, nem sokat. Nekem rögtön kezdem azzal, hogy tegnapi hír, hogy elloptak 12 tonna KitKat csokoládét Svájc határában. De várjál, azt hiszem Olaszország és Svájc között félúton eltűnt az egész kamionnyi KitKat csokoládé, a Nestlé jelentette. És félnek, hogy nem lesz csoki húsvétra. Igen, és erre egy amerikai szélső jobboldali politikus Ezt azt mondta... olvassam fölé, mert ezt beküldtem. Azt írta a kedves hölgy, hogy egy ilyen underground, tehát valami ilyen föld alatti transgender maffia lophatta el ezt a dolgot, és ez azért jó, mert én például nagyon benne nagy... valami. Igen, és ez azért vicces, mert én nagyon nagy JoJo Bizarre Adventure rajongó vagyok, és az egyik partban pont ilyen maffiózó téma van, és egyből ide írták, hogy transgender, és akkor itt van az egyik JoJo karakter abból az évadból, és így kurva nagyot rögtem ezen. Tehát, hogy azt te is látod, hogy az ilyen szútba felöltözött, kalapos, bajszos, olasz legányok föld alatt Tommy Gunnal megállítják a Nestlés kamiont. Ide az összes KitKatet! Ezt úgy tudom elképzelni, hogy belerakták ilyen kurva egy konténerbe, és így úsznak benne, mint a Dagobert bácsi. Vagy lehet, hogy amúgy lehet, hogy csak segíts nekem, Endre, a Németországban lévő KitKat bárba akartak elmenni, csak eltévesztett, igen. Csak véletlen 12 tonna KitKatet loptak el. Na, amúgy ott így Svájc köré, szerintem amúgy lehajtott az útról. Mindenki ilyen maffiát emleget. De egyébként akar ellopni ennyi csokit. Ezt meg akarnám írni a híreken, akkor szerintem úgy kell kezdenem, hogy már a bűnvadászok nyomozott.
megy a Svájc egyeken a bűnvadászok, kocsi. A rollerre. Igen, de azért jó, nem tudom mennyire Mert emlékszetek. elfér a szűk svájci szerpent. 12 tonna KitKat és egy rollert loptak. Azért jó ez, mert Az egyik KitKatben is volt olyan nyomkövető. Nyomkövető, igen. És igen, csak az nem a loptop volt, az a faltop volt, amit megeszel. Azért vicces ez, mert én nem hallgattam soha új Skrillexet, hogy na, akkor most leülök, és akkor hallgatok egy csomót. Tehát ugye a Bangerenget mindenki ismeri. És ugye a Bangereng az első nagy bangörje volt, tudtam a Skrillexnek, és abban például olyan volt a videóklip, hogy azt hiszem nem KitKatet, hanem mi az, fagyit loptak. És akkor szerintem leforgathatnák ennek a mintájára a Bangereknek az új videóklipjét. Én várom a Netflix dokumentum sorozatot belőle. Sőt, egyébként, ha már így itthonra vetítjük, én sokkal kisebbet csinálnám, én így kiállnék ide így a Blaha Lujza térre, és így nem tudom, volt futárokra mennék rá, vagy nem tudom, hogy mennek a biciklit, alájuk rugok, azt elviszem a táskát. A szerencsém, akkor pont a étteremből jött kifelé, és nem odafele tart. És akkor másnap írnák, hogy a spermabankok kirablók így mintájára most volt futárokat rabol ki egy 8. kerületi srác. Amúgy van egy ilyen Google-on, hogyha beírsz egy dátumot, és hogyha mögé mondod, hogy nem tudom, kaliforniai ember. Nem, Florida Man, ki fogja dobni. Igen, és valami bűncselekményt fog... Van még nektek egy-egy hír, választhatsz, Leo, tiéd a... Ja, én majd mondom a Sugar Mami keresőt. Jó, ezt mondd végig, mert ezen akarok még kapcsolódni. És múltkor én is megnéztem, hogy az én születési dátumomra mit ajánl föl, és az volt a hír, hogy fel akartak robbantani egy abortusz központot. South Parkban már megcsinálták. De tudod, hogy felmerül a kérdés, hogy ők emberellenes cselekményt hajtottak végre, vagy abortusz ellenes cselekményt hajtottak végre, mert ennél a pontnál ezt már nem merem megkérdezni. Igazából mind a kettőt megcsinálták, tehát az abortusz is megvolt, meg így mellette az embereket. Igen. Sima. Igen, mert ha megölöd azt az anyát, aki meg akarja ölni egy gyereket, akkor igazából nem tudja megölni. Hát Nettó nullára jössz ki, vagy nem tudom, de... Hát Tényleg nullás a KD. igen. KD arány De nulla. hogy ezt A még, megölt emberek száma 2, KD arány 0. igen, szerintem még középiskolából olvastam ezt hát ilyen Tinder kiírás volt, hogy a csajszé lefotózta magát, és ilyen, hát nem tudom, ilyen valami csövek lógtak ki belőle, és akkor oda van írva, hogy hát beteg vagyok, és akkor mit tudom én, egy-két éven van hátra, és hogy hát mit tudom, összejövünk, akkor úgyse kell sokáig, vagy nem fogom sokáig nem fog sokáig fájni miattam a fejed, és akkor így odaírta egy csávó, hogy hát akkor mit tudom én, Ejsterbe, és menj rá a double kill-re. Fú, Szeretnék elhatárolni. Amúgy volt most egy hír, a Karácsony Gergely is kiosztotta, hogy akarnak egy ilyen projektet csinálni, hogy idős, nyugdíjas emberekhez beköltöztetnek fiatalokat, és ez konkrétan ilyen Sugar Mami kereső lehetne egyébként, hogy így szeretnél magadnak egy idős öreg embert, aki nem tudom, gondoskodik rólad, meg így süti neked a zsárbót, akkor így csak jelentkezzünk el. És várjál, van neki lakása is, mert ugye az a deal, hogy neki van lakása, és te lakhatsz vele, hogyha gondoskodsz róla. Tehát ez konkrétan a Sugar Mami, Sugar Daddy viszony, rendszer, csak így... Sokkal kisebben. Igen. Hát erre létező üzleti modellek vannak, az eltartásért cserébe megkapod a lakást. Ja. Ez egy létező dolog, meg hát Viszont még nem volt szerintem soha ilyen városi szintre emelve, hogy ez lesz a közpolitika. Ja, hogy ilyen szervezetten. Igen, szervezetten. Hát amikor a főpolgármester behozja ezt a hírt. Ilyen partizán akciók voltak, mint egy Kőbányán a szórólap, hogy így lány lakótárs, vagy albérlőt keres valaki. Igen, kézi levezetéssel, meg hasonló. Hát igen, erre készülünk fel utána a visszaélések rendszerére. Nem tudom, milyen visszaélésekről beszélsz. Magyarországon az elmúlt 16 évben semmiféle visszaélés. Minden teljesen törvényes és jogszerű volt minden, amit mindenki valaha csinált. Ez a lényeg. Ez. Véletlenül se veszem majd át a Marika névnek a nyugdíját majd így minden hónapban. Igen. De az a durva, hogy még ilyen, szerintem még általános iskolás voltam már akkor, sőt, ez biztos, hogy egy régebbi dolog, de hogy már akkor is voltak ilyenek, hogy
Faterral kocsikáztunk éppen Sarkadon, egy elég kellemetlen település Békés megyébe, és akkor ott mit tudom én kiszólt, hogy na, mi van, Jani bátyám? Körülbelül nem borult le a nem tudom, kocsma mellett, de akkor még zárva volt a kocsma, tehát arra várt, hogy nyisson ilyen reggel 8-kor körülbelül. És így mondja Fater, hogy hát igen, nem tudom, Jani bácsi, ő neki amúgy 80 000-es nyugdíja van, csak a kedves úri emberek, most nem mondom, hogy Lió szokta őket emlegetni, ők el szokták venni, mert ja. Olyan jó szívvel adja. De igen. Amúgy azt bírom ezekben a folyton részegöregekben, hogy ugye sétálni nem bír, állni nem bír, de biciklizni úgy biciklizik. De szerint nekem volt egy olyan közeli barátom, hogy neki az egyik passzív képesség az volt, hogy irgalmatlan mód berúgtunk, vagy csak ő berúgott, fölült a biciklére, és így hazavitte a bicikli. És nem történt vele semmi, de hogy el se esett, meg semmi A ilyesmi. részegeknek mindig szerencséje van valahogy. Hát, Tehát, hogy vagy nem. hát akinek nincs, arról nem hallasz, tudod. Mert meghalt, igen. Tehát nekem van egy haverom, aki, hogyha részegen biciklizik, akkor úgy tud csak biciklizni, hogyha nem fogja a kormányt. Mert ha fogja a kormányt, akkor így el fogja rántani az egyik irányba. Igen. Hát nekem is meg volt az a részegség pár évvel ezelőtt, hogy konkrétan, hogy leülsz a biciklire, megfogod és előre nézel. Na, tehát én annyira részeg voltam, hogy nekem egy ilyen 45 fokos szögbe a fejemet el kellett jobbra fordítani, és a bal szememmel kellett így előre nézni, mert úgy láttam egyenesen előre, és emlékszek, hogy így kicsit remegett, és a kormány a kezembe, de hazabicikliztünk a haverokkal. Fú, ez egy szörnyű este volt. Bementem az akkori törzshelyünkre, így beborultam a pult elé, és így mondtam, hogy egy tonikot kérek. És miért kértem tonikot? Mert a tonik eredetileg hányinger csillapítónak lett kitalálva, és így utólag mondja a pultos, hogy hú, gyerekek, bejött ide a szarvas, így leborult a pult elé, kért egy tonikot, én tudtam, hogy ott baj van. Azt nem, hogy tudjátok-e, de minden szórakozó helyen gin tonicot kell inni, mert a tonik az foszforeszkál a neonfényben. És akkor egy ilyen világító piád lesz bent a diszkóban, mert minden diszkó tele van neonlámpával. Én fiatalabb... Ugye elvileg a kinin nevű vegyület az, ami foszforeszkál, és egyébként annak van malária ellenes hatása is, tehát hogyha esetleg Afrikába mentek... Ez diszkóba, igen, ott meg csak ezt. Ott csak ezt, és egyébként meg csak úgy menj oda, hogy be vagy oltva malária ellen, mert egész dél-olasz régió per Afrika az maláriás szúnyogokkal van tele. A váltóláz nem jó dolog, gyerekek. Én a váltólázat csak a beugróból ismerem. Az már. Az jó. Az milyen jó műsor volt, vissza kéne hozni. Igen. Mint a heti De hetes. heti hetes. De az most elvileg vissza is lesz hozva. Csak hogy jön a kérdés, mert most halt meg nemrég szegény Kálói Molnár Peti, én őt nagyon szerettem, a hangját főleg, de hogy a játéka is nagyon jó volt. De szerintem már nem, bár mondjuk ott van a Debreceni Csaj, mert ugye az alaptársat az úgy nézett ki, hogy ugye a Rudolf Peti, a Kálói Molnár Peti, a Pokorni Léa, meg a Szabó Győző, ugye ők voltak négyen, és melléjük jött be már rendesen hivatalos 5. tagnak a Debreceni Csaba. Hát ő szokta például basszus, hogy Karl Urbánt ő szokta szinkronizálni, mert szinkronszínészes csávó, de hogy velük lehetne egy ilyen új beugrót csinálni, de hát ilyen újakkal nem mindig. Tehát mondjuk a Molnár Áronokkal nem hiszem, hogy jó. Az, amit pont akartam mondani. Hát, Rakjuk össze egy nagyon rossz de beugró. jó ez, mert... A legrosszabb beugró. Igen, mert hogy például... De abba A én... legrosszabb ilyen line-up. De hogy oké, egyszer Molnár Áron, csak ezt fejezd bendre, aztán is mondok valamit. Nem, menjünk ezzel Molnár Áron. De csak Szerintem a Nagyferó is kéne. De... Mondjuk, hogy de nem színészek. Törőcsik Franciska nem azért, mert rossz, hanem mert mindenben benne van. Törőcsik Franciska. Törőcsik Franciskát ebbe a podcastba is el kell írni, és itt lenne szerintem. Mindenben amúgy benne kell, hogy legyen. elhívhatnánk. Elmondhatnám neki, hogy a kedvenc jelenet, amikor megkúrt a szultán a Hunyadiban. De az a durva, hogy nincs is olyan távol tőlünk korban, tehát 35 éves. Amúgy kéne valami random influencer csaj. Mondjuk, nem, azt hiszi, az megint nem. Random influencer csaj. Igen. Burján Fanni, mert neki ilyen kulturális végzettsége van.
most csináltatta meg a mellét nemrég, és így promózta a 10 éves nézőinek, hogy jaj, amúgy tök jó, mert hogy így mellimplantátum, anyád. Viccelsz, de ismertem olyan lányt, aki a nem közvetlen a szüleitől, de így a tágabb rokonságtól mellplasztikát kapott érettségi után, mint ajándék. Hát az Tessék! orba verném azt az embert. Tessék, Ilyet ad kislányom, egy nőnek, tudjál érvényesülni az életben. Ez egy Én jó- megadom neked a kulcsot. Ez egy ilyen jó útra való, mert ezzel így meg is tudja nyitni egyből azt, olyan nem tudom, a OnlyFans fiókot, vagy nem tudom. Egy megélhetést kap a kezébe. Jó, mintha pénzt kapott volna. Én ez a felnőtté váltál, parancsolj. Csináltasd meg a csöcseidet. Fú, ez nagyon nem van. Ez meg Endre. De ez már tényleg majd, sőt, ez talán még lehet rosszabb is, mint a... Fú, hogy hívják a volt nőjét a Dezső Bencének? Azt hiszem a Markó Rebeka, ő meg azt hiszem szájfeltöltés sorsolt ki a nézői között. Az meg, de hogy így, de miért jó ember? Miért csinálsz ilyet? Képzeld el, hogy fasziként megnyered. Jössz jövő hét, hogy hello, sziasztok. Akkor meg sorsolhatnánk ki pénisz nagyobb Pénisz nyitást. De, és ez pont szerintem nincs egy hónapos hír, hogy az ilyen Viagra bérlet. az ilyen Nem, műugrók, vagy kik, azok azért csináltak pénisz nagyobbító műtétet, hogy nagyobb felülete lehessen a ruhájuknak, hogy akkor jobban belekapjon a szél. őket. Igen, A síelők. ilyen bazd meg. Siugrok. Amúgy ezért kéne sorsolnatok lábképfotózást. Ilyen stúdiói minőségű képeket. Hát de nekem a volt szobatársam mondott egy ilyet, mert dolgozik egy... Várjál, dolgozik... Ismerek fotóst, aki megcsinálná, jó? Tehát, Kollaboljunk már. A srác úgy járt, hogy használta a cégének a kocsiját, céges kocsit, és azt hiszem valami hónapokon keresztül úgy jártak A-ból B-be, hogy nem volt matricájuk. Endre, segíts, milyen matricát kell akarni? Autópálya, köszönöm, autópálya matricát. Nem vettek, és megbüntették a céget 90 000 forintra, és azt hiszem akkor valami azt hiszem rajta kívül még 1 vagy 2 ember használta a kocsit, és így mondta nekem, hogy fú, szarvas, bazd meg, hogyha ezt most nem fizette volna ki a cég, akkor én már föl lennék Feedfinderen, nem volt pénzem, azt mondja. Amúgy rossz hozzáállás. Darúval lecsaptam egy markolónak a visszapillantó tükrét, és ahelyett, hogy kifizettem volna, már inkább nekiálltunk beszekedni a biztosítóval, abból az összegből a Markol ez a Cat márkájú volt, vettem Cat részvényeket. És azt már azóta beduplázta magát. Mikor lesznek Csajkén részvények? Csajkin NFT. Csajkin NFT, de ilyen lábképes NFT-kkel. Én meg azért jó ez a Csajkéne, hogy beírod konkrétan Natúron a Facebook keresőbe, hogy Csajkéne, és kidobja azt, hogy Csajkáné kis rózsa. és volt olyan komment a Csajkéne szavazáson, hogy csávó beírta, hogy bazd meg, én most vettem észre, hogy ti Csajkéne vagytok, és nem Csajkáné. Bazd meg, ezt nem hiszem el. De ez is olyan, hogy például hallgattam még egy évvel ezelőtt, 2 évvel ezelőtt a valamelyik önkényes mérvadott Puzséréktól, és az volt a címe, hogy cipőlevevés. És én azt rendre mindig úgy olvastam, hogy cipőleves. Nem tudom, hogy miért, de hogy kommentben is írtak, hogy bazd meg, úgy olvastam, hogy cipőleves. De nem értem miért. Szegény Csajkánét így át tudom képzelni, amikor még ment a szavazás, akkor így írkálhattak neki, hogy de bazd meg, miért nem a Tóth Tamara nyert? Meg így néz, hogy miről van szó. Amúgy meglepően ki vannak az emberek a sráckénél is, tehát így jönnek az üzenetek, rá kell a májén. hogy miért dobál kell ügyet? Hát mikor Hova kimentem tudsz, március 15-én ide a hídra, akkor is az volt a legelső, így te vagy a Csajkina, és így hát mondom, igen. Hát miért hagytad, hogy a mi hazánkban azonnal Megérdemlik, kaptam. nagyon jól mozgósítottak. Pont Beletették az energiát, a Ők a munkát. leghangosabb kisebbség a magyar interneten. És egyébként Abszolút. 2 ember kivételével, akire mondjuk tényleg azt mondjuk, hogy bazd meg, ez ilyen, ott volt. Tehát ott volt oké, akkor a Pérzsi Viki, aki nyert,
megjelent a Novák előtt az egyik kommentbe, csak El Toro, meg Duro Dora nem jött. Ja, de hogy Torónak nincs Facebook oldala. Tényleg, ő de tudod, hogy ő minden meta platformról igen. olyan szigorúan le van tiltva, hogy önmagában az, hogyha leírod a nevét, azért is kibannolhatnak Facebookról. Ja, hát emiatt tűnt el a sráckénéről is. Ezért nem mehetett tovább. Meg mondtál valami ilyesmit, Léó, bár azért mondom, hogy most majd vág ki, vagy Max nem válaszolsz rá, hogy a Tamara mondta azt, hogy hát köszi, az Exemig ment a szavazás, vagy ez így publikus, vagy erről Nem szabad? tudom, publikus-e. Most már igen. Vagy mit mondott a Tamara, Max kivágott? Ja, hát megköszönt, hogy így akkor átmehetett ez a szavazás, hogy eljutott egészen az Exig, és ráírt az Ex, hogy amúgy ezt láttad? Ja jó, akkor azt hittem valami más, hogy... Ja, Amúgy semmi az extra. szerintem, mikor eljut egy emberhez a saját magáról készült ilyen mém, vagy feldolgozás, az mindig egy ilyen nagyon különleges pillanat. Amúgy. És én kicsit így szeretném is azt, hogy több ember találkozzon a saját magáról készült ilyen vicces képekkel, és nem csak szembesüljön azzal, tudod, hogy így az emberek így látnak téged, vagy ez a fricska rólad, mert szerintem az fontos, mert egy tükröt két jól van ez egy epizódot. Jó, az mondjuk, igen. Az Hát nagyon... amúgy sajkéne és random emberekkel. Tehát így görgeted az ismerősnek jelölés ajánlásokat, és így kiválasztasz. Nem tudom mennyivel, 8-at, és akkor indulhat a verseny. És mindig lesznek újak. Én akkor örültem meg például nagyon, amikor még csak ilyen pár száz követőnk volt, tehát 200-300, és BMS csoportok már küldözgettek be minket, és ugye nekem egy volt osztálytársam volt, egy évig a lakótársam, így 24-től tavaly nyárig, és mutatja, hogy hát nézd meg, szarvas körbeértünk, és így küldözgették be a mémjeinket a csoportokba, meg most ez a kedves lánybarátom, akit költöztettem szombaton, neki például a munkahelyi chatjébe jött be az egyik posztunk, és így mondja, hogy srácok, én ismerem az adminokat, jó barátaim. Annyira vicces, amikor lemegyek egy szórakozó helyre, és így mutatok egy-két mémet, és akkor kérdezik, hogy új, te így mémelsz, meg így, jaj, tök sok ilyen mém oldalt követek, és akkor rendszerint titeket hoznak föl. Tehát, hogy rendszerint az van, hogy ó, csaj kéne, őket vágom, hát tök jó. Volt egy posztja a még egy szükségtelen mém oldalnak rólunk, akkor is szintén, tehát ez ilyen 2025 január vége, tehát egy ilyen szintén 200-300 követünk lehetett, és ő mondta azt rólunk, hogy Csajkéne az nem kreatív, nem lesz olyan értelemben mainstream, hogy valami egyedit csinál, de még úgyse, hogy mondjuk nem egyedi, de úgy mainstream, hogy nagyon tolja, lásd mondjuk trollfoci, vagy Tibi atya, meg ezek. De egyébként körbeértünk, mert most az a vád, hogy nem vicces mémeket csinál. Igen. Csak azt akarom mondani, hogy a csávó azt írta le, hogy mi nem ezek vagyunk, de hogy a Csajkéne az az ember a buliba, akihez, hogyha oda mész dumálni, ő mindig fog adni egy kortyot a saját söréből. És így azt vesszük így észre, és ez nekem, tehát nem az egómnak esik jó, hanem tényleg a lelkemnek, hogy akkor basszus jó, amit csinálunk, mert ez én vagyok. Én ezt mondtam adásokban, hogy amit én kiteszek, azt nem egy persona rakja ki, hanem azt Fürge Szarvas a polgári neve nélkül teszi ki, mint Admin 2, és hogy azt tényleg nekem jól esik, hogy így minket szeretnek az emberek. Viszont van még egy harmadik hírünk, ha már a Sugar Mami keresőről sikerült szinte 0 percet beszélni. Ez egy jó ötlet, meg kell csinálni, kész. Igen, implementálni kell. Várjuk a valós. Az a helyzet, hogy én olyan szinten antifocista vagyok, hogy értelmeznem kellett, hogy mit láttam, hogy 50 gólt lőttek az U19 meccsen. Az amúgy komoly, tehát hogy az történt. mert mikor mi fociztunk, még az Alakarosi fürdőnek voltunk a serdülő csapata, kizárólag azért, mert akkor a 200 forintért mehettünk a strandra, mert a strandnak voltunk a csapattal. És ez csak ott kellett lenni minden szombaton. És hogy a mi rekordunk az 32-2-0. Volt, amire kikaptunk. 32-0. Ja, olyannyira kaptatok ki? Persze, de ezt nem is értettük hozzá. Nem tudom, éppen annyian voltunk, hogy ki tudjunk állni, és nem is a serdülő csapat, hanem a helyi, nem tudom, sáskák, Kiskadizsai sáskák, vagy nem is tudom melyik településnek a sportcsapata, ők voltak az ifik,
akik már éppen billegtek a felnőttbe átkerüléshez, és érted, ilyen óvodásokat megaláztak. Erre szokták azt mondani, hogy jaj, srácok, a részvétel a fontos. Vonjátok a... Igen, és akkor így hazamentünk, és utána elmentünk a strandra, érted? Senkit nem érdekel, csak hogy az így még pár éve is előkerült hír, hogy így mennyire kikapott ott egy csapat így a fociban, de 50-re, hát ez nem tudom, percenként kell egy gólt kapni. Itt is az történt, hogy U19-es meccs, és a tabella vezető állt ki a legutolsó helyen álló csapattal, és ráadásul a legutolsó helyen álló csapat, ők 9 emberrel léptek pályára, de hát amúgy számomra azért megdöbbentő az, amikor valaki 50 gólt rúg, mert ahhoz nagyon dedikáltnak kell lenni, érted? Tehát már nem tudom, így 35-0-nál úgy érezte még a csatár, hogy nekem most még menni kell, nekem még csinálni kell, mert... A Zöld Könyv című filmet láttátok? Nagyon-nagyon jó. Endre, Én nem jó? láttam. Én sem láttam. Egy nagyon-nagyon szép történet arról, hogy igazából kettő nagyon távol lévő világnak a találkozása az, hogy mennyire jó barátságot tud szülni, ajánlom mindenkinek. És abban volt egy jelenet, amikor a főhősünk hát lényegében így munkanélküli volt, és akkor lement a helyi, itt a kocsmába talán, és akkor ott megszólalt egy ilyen kurva nagy darab csávó, hogy figyelj már, nagy Ed, te mennyi hotdogot ettél a múltkor? Mennyi a rekordod? Hát nem rekord, csak éhes voltam. És akkor még azt mondta, hogy 18-at, de hogy mi az feltétekkel együtt, tehát uborka, ilyesmi, és akkor és mennyit tudnál megenni? Nem tudom, 20 akármennyit. Én többet eszek. És akkor mit tudom, ez a 1940-es, 50-es évek körül játszódik a sztori, és akkor mit tudom én, akkor $50 fogadtak, mert ez nagy pénz volt. És akkor főhősünk az ekkora kurva nagy darab csávóval leült hotdog-evő versenyre, és akkor megy hazafele, hogy drágám, na mit csináltál? Fogadtam $50 nagy Eddel, hogy több hotdogot bírok megenni nála. Mi? Elbuktál 50-et? Szívem. Ő 24-et evett, én 26-ot, és így lebaszta az asztalra az $50, és akkor olvastam kommentekben, hogy 25 hogy megnyerje, és 26 azért, hogy tudja a csávó, hogy hol a helye. Tehát, hogy a 35-nél még utána kellett még 15 rúgni. Tehát ez, hogy megtudják, hogy hol a helyük, hogy nem elég nyerni, nagyon nyerni kell, nagyon meg kell verni a másikat. Nekem minden alkalommal, amikor ilyen kajaevő verseny van. Hát most volt Robinak, bazd meg a palacsintás Robinak, és nem mentünk erre, nem mentem erre. Én is nagyon ki akartam menni. Ott azt hiszem 4,5 perccel nyert valaki, mert végül az volt ilyen gyorsasági. 30 palacsintát ki tud leggyorsabban megenni, és akkor azt hiszem 4,5 perc. 4,5. Ahhoz így tolnod kell magadba. Jó, de Robi palacsinták azok ilyen picik. De hát gondolom, viszont ha ettél 10-nél több palacsintát, akkor már pozitívba jöttél ki. Hát meg eleve az ilyen profi, én nézem sajnos, vagy nem sajnos profi evőket YouTube-on, és ők például olyan dolgokat csinálnak, hogy ők úgy szűkítik, tágítják a gyomrukat, hogy 2 nappal előtte már ilyen dinnyét esznek, meg csak vizet isznak, és akkor mit tudom én így a gyomruknak a térfogata kitágul, meg ugye azt csinálják, nem az vagyok, hogy szépen ott eszik, és ez de finom, hanem beletunkolják vízbe, és akkor tömik 2 pofára, tehát én az evőversenyeket végül betiltanám, mert olyan szintű pazarlás, hogy ez fú. Na de nekem minden alkalommal a Különben dübe jövünk című film jut eszembe, abból is az ikonikus sörvirsli versenyes jelenet, amikor ugye sikerül ugyanazt az autót kettőjüknek megnyerni, és akkor gondolkoznak azon, hogy hogyan, és akkor az egyik, a Bud Spencer felajánlja azt, hogy Skander, a Terence Hill felajánlja azt, hogy póker, igen, nem mennek bele, és megegyeznek abban, hogy sörvirsli verseny legyen. Amúgy egy ilyet kéne tartani, és nem is sörrel, de... És arra bemennek ugye a cirkuszba, leülnek enni a virslit és inni a sört, és közben körülöttük szétverik a teljes kocsmát, meg az egész helyet, és ők fogják, fölöltöznek, és komótosan kisétálnak a helyről, és megállapítják, hogy igen, jó ez a hely, egy kicsit lehetne csendesebb, de amúgy... Meg nem azt mondták, hogy kicsit vizes volt a sör, vagy valami ilyet mondtam volna. És akkor
kiszállni a kocsiból. Miért? Így a konfliktus. Ki a kocsiból? Igen. Mi meg szétverem? De miért akarod szétverni? Azt mondták, hogy különben ki a kocsiból, különben szétverem ezt a kocsit. De amúgy ezt saját magamon tapasztalom, hogy ha egy ideges emberrel tök nyugodtan kezdesz beszélgetni, annak fölrobban a feje. Fú, hogy nem tükrözi vissza azt, hogy én ideges vagyok, akkor legyél te is az. Tehát ott a világból ki lehet szaladni. Ezt kommentekben is lehet, de imádok embereket így haragcsalizni. De ilyenkor kinézel valakit, aki már látszik, hogy idegben van, és akkor... Nem, a témát csak megvannak a közegek, a hírekkel is csináltunk sok haragcsalit. Hallottam, hogy ilyen nagyobb komment szekciókban is megjelentél a hírekkel. Hát ott visszatérő ez pont igaz, sajnos. Hát mondjuk ezzel korlátoztak. De amúgy a haragcsalizás is. Ez, hogy csak így tét nélkül valami direkt tudod, hogy fel fogja baszni embereket. És így oda dobod, és vársz. És így néha, mikor így nincs rá időm, és így el is felejtem, mert így 1000 dolgot csinálok, és így bedobok pár csalit, és így elfelejtem, és akkor így nem tudom, hogy másnap megyek vissza azzal az oldalhoz, és így nézem, így 6000 értesítő embereket így egymásra ugrottak, és 15 komment ugyanattól az embertől, hogy saját magát hergeli. Én meg közben, nem tudom, elmentem a barátom inni, meg így végigdolgoztam a munkanapot, és így másnap, hogy jaj, el is felejtettem, hogy valaki, csak így unalomból így iszonyatosan felkúrtam. Én egyszer robbantottam ki életembe egy hát nem azt akarom mondani, hogy brutális, de ilyen, na bazd meg, tehát így előidéztem egy olyan ilyen kommentháborút, de tökre csak poénkodni szerettem volna. Ettől rohadtul bekringéztem valami ilyesmi csoportba, pont ez az most akkor vékony nő, nem vékony nő, valami ilyesmit posztolt az illető. És mondom, akkor poénból most már nem mernék ilyet beírni, mert tudnám, hogy megfenyegetnek, de akkor még bemertem írni. 3 mondatot írtam be, hogy nagy szatyorba jó pakolni, bőzsírban sül a kolbász, meg nagy szatyorban jó a kolbász. De ezt itt több poénból beírtam, azt tudtam, miről volt szó. És bazd meg, ami ott... De nem is az, hogy az emberek szitták egymást, hanem az a hülyeség, ami ott történt. Tehát volt ott egy ilyen ránézése egy duciper molett csajszi, és így levideózta magát, hogy akkor én nem kellek senkinek, így beküldte a videót magáról, és egy csávó így beírta, hogy én megduglak, ír privit. És ezt leszcreeneltem ezt a kommentet, és én ezt így egy csomó helyen ott hagytam, hogy én megduglak, ír privit. Kurva, és ott egymással úgy veszekedtek az emberek, de nem anyázták egymást, csak simán veszekedtek, hogy így, jaj, meg így, meg annak, mi van akkor, csak kövérbe, Lehet, te ikletted meg ezt a kövérnők oldalát, vagy... Jól tudom, de hogy a kedvencem, hogy bekövettem, mit tudom én, ez a Emma Myers, igen, Emma Myers fanklub Facebookon, tehát nem a Jenna Ortega, hanem a Szőke Csajci a Wednesday-ből, neki volt valami fanklub, bekövettem az oldallal, és az meg Leo egyből kiposztolta a Csajkénél, hogy hát nem tudom, hogy Admin 2 mit csinál, de lehet, hogy fogom és följelentem, meg hasonlók, és így, bazd meg, ne csinálj már ilyenek, és szopatod, bazd meg a saját oldalunkon a csávó ilyenekkel. Tudod, itt is van rage bait, csak a 2 admin között. Igen. És nem tudom, azt próbáltad-e már, hogy így saját magadat fölbaszni valamivel, és akkor... Egyébként volt rá példa, tehát hogy így túl sok oldalt kezelek, és hogy tényleg így elfelejtettem valahogy, hogy azt én írtam azt a kommentet, és így elbaszódtam rajta, akartam írni, és így nézem, mondom, ja. Összevesznek a személyiségeid egymással. Igen, tehát hogy lehet ilyen objekte ennyire szar vélemény. És egyszerűen ennyire hülye az interneten. De várjuk, és akkor megint elérkeztünk oda, mert ez most felállunk egy ilyen szállóige, hogy van a jó Samsung gyár, meg a rossz Samsung gyár. Van a jó vélemény, meg a rossz vélemény. Van egy kollégám, ő szokta ezt mondani, hogy hát nekem az a szubjektív véleményem, és mondtam neki, hogy könyörgöm, a véleményed szubjektív, mert a tiéd. Tehát kérlek, ne tedd hozzá azt, hogy szubjektív. Jó, oké. Amúgy én hozzá szoktam tenni, hogy az objektív igazság birtokában mondom ezt, hogy... De az és más... ez mindegy, hogy mit írsz mögé. Persze, hát az de amúgy, föld is lapos lehet, igen. Amúgy, hogyha tisztán ilyen hülye filozófiai, meg nyelvészkedési oldalról nézzük, akkor az objektív igazság birtokában szószerkezetnek
van értelme, mert az objektív igazsággal ellentétben, ami egy külső szemlélő, létezik a te szubjektív igazságod is, ami a te nézőpontodból lehet, hogy igaz, de hogy egyébként egy külső szemlélő számára lehet, hogy érted, ő azt meg Nem tudja jó, nem jó cáfolni. helyről nézi. Igen, viszont az, hogy szubjektív vélemény, a vélemény mindenképpen szubjektív, érted? Abban már bele van kódolva, tehát ez olyan, amikor így kétszer mondod el ugyanazt. Hát én láttam egy ilyen mémet egy pár éve, hogy ugye két ember áll, és az egyik irányból egy 6-os, a másik oldalról 9-es, akkor oda van írva, hogy hát igazából ez nézőpont kérdés, mert egyik oldalról 9-es, másik oldalról 6-os, és odavágtak valami görög filozófust, hogy ez nem igaz. Meg kellene keresni azt az embert, aki fölrajzolta ezt a számot, és őt megkérdezni, hogy ő szerint ez micsoda, hogy minek írta föl. És így bazd meg. Amúgy ilyenkor lehet jó rage-baitet írni, hogy így megírod, hogy de hát ez egy 9-es. Hát de én fiú vagyok. A nap is látja. Igen, csak a hülyék nem látják, hogy ez egy 9-es. És utána így egy órára kikapcsolod a gépet, és visszajössz rá, hogy 70 millió kommentet olvasni. Láttam egy videót, szintén pár éve arról, hogy gyorsan mondjam végig, hogy a Twitter népe az mennyire toxikus. Csávókám direkt ilyen anyaggyűjtés szempontját, ez videóra gyűjtött anyagot, hogy akkor mennyire hülyék akkor még Twitter volt, nem X, annyit írt ki Twitterre, valami kamu profillal, hogy szerintem Taylor Swiftnek a zenéje tök közepes, és nem csinál jó zenét. Ennyit írt ki. Hagyta egy hónapig pörögni a posztot, és tehát egy ilyen több millió like, dislike, ott van dislike, mindegy, tehát lényeg az, hogy rengeteg reakció. És több millió komment, és ott kommentekben már azzal fenyegették, hogy nőgyűlölő. Csak azért, mert mondott egy szubjektív, érted, véleményt, hogy hát én nem szeretem a Taylor Swift zenét, akkor nőgyűlölő vagy. Igen, Endre? Akkor a kurva anyád. Igen. Akkor a kurva anyád. Annyira szeretem, amikor Redditen, külföldi subredditeken így valahogy a magyarok így szóba kerülnek, és akkor jön egy darab magyar csávó, és akkor így csak így annyit ír, hogy nem, akkor a kurva anyád, és csak így ennyit otthagy. Ott hagytam, mint ebaszarák, ezt szokták mondani. Viszont itt említetted azt, hogy írsz egy kommentet, és kikapcsolod a gépet, és ott hagyod. Hogyha ennyi mémoldalt viszel, te mennyit social médiázol, és mennyi időt pörgeted ezeket? Mert most pont eszembe jutott az, hogy itt egy pár napja jött föl, itt a baráti társaságban, hogy ki mennyit telefonozik, ugye az iPhone-ok azok így mérik azt, hogy mennyit nézegeted, minden héten küld értesítőt, mit tudom én, és hogy itt megállapítottuk egyik jó haverommal, hogy így amikor 4 óra fölött van naponta, tudod, akkor én már így kezdem szarul érezni magam, hogy így, mit töltök ezen itt ennyit, és akkor ott volt pont egy csaj, és ő meg így mondta, hogy ja, nekem ilyen 7,5 óra átlag. Szerintem az jó. Úgy nincs maga 7,5 óra, hogy social media managerként dolgozom, és azt mondjuk nem rossz. És tényleg konkrétan egész nap eszközöket nézek. Jó, mondjuk lehet, hogyha összeadnánk a két telefonomat, meg a gépemet, úgy többet is kiadna, de amúgy ilyen telefononként 4 óra körül van. Hát most egy kicsit többet, hogy megint igazából egész nap konkrétan ezt csinálom, de előtt ez pár órában is lehet ez. Aha. Szoktam mondani, hogy nekem ez volt a hobbim, hogy én nem szörfözök az interneten, hanem búvárkodom. És akkor így, és nem... így az a kellemetlenkedés, nem tudom, este egy fél órában. Van nekem egy ismerősöm, és ő például nem a Facebookba, az Instagramra, Twitterbe, TikTokba, stb. Ásta bele magát, vagy búvárkodta bele magát. Mondd azt kérlek, hogy az OnlyFans. Nem. Mik vannak még? A csávó, én például ő rajta keresztül tudtam meg, hogy kik ezek az ilyen, hát nem tudom, hogy szerintem rájuk már a trash jelzőt, azt nem lehet, azért nem lehet használni, mert ők túllépnek ezen, tehát az ilyen Vadász Gyula, akkora, kik voltak, Zomplájer Zoli, tehát ezek azok a fajta ilyen trash, nem influencerek, hanem ilyen trash liverek, meg ez a Loka Pantra, meg hasonlók, hogy ő, ja igen, meg Sodi, meg ezek, de rajta keresztül ismertem meg ezeket az embereket,
hogy így, mit tudom én, tőle tudom azt, hogy amúgy Sodi az így hónapokon keresztül börtönben volt. Nem mondta, hogy így követte a sztorit, meg küldött ilyen, nem is tudom, cikkeket arról, hogy így Sodinak a nevével ilyen gyerek korepetálást akart tartani, hogy csak fiúknak, és akkor így, és brutális, és mondta, hogy olyan dolgokat talált, bazd meg, ez ilyen, nem tudom, a Trash Pictures YouTube csatornát, ezt ismered, de ők azt csinálták, belépkedtek MLM meetingekbe, és a Lakatos Brandon, Rugós Beke, Vadász Gyula voice line-jait ordították a mikrofonba. Kurva vicces, mert az volt a jó, hogy konkrétan sírva röhögtünk ezen, amikor először megláttuk, és még most is előfordul, amikor így bocsánat, nem hallottam, mit mondta? Sebből akarlak boszni. És ilyen dolgok egy MLM meetingen bevállaltak, ilyeneket csináltak, és a csávó az non-stop ilyen YouTube videóban, meg az ilyen helyeken búvárkodott, és így, ja, tudtad, hogy amúgy így a Sodi lekulta a Kafka Mercit? De hogy Gergő, ki a faszom az a Kafka Mercit? Ja, hogy ő amúgy faszi volt, hogy Kafka Tibornak hívták, és micsoda, és akkor ő avatott be ezekbe a dolgokba, és így... Nem is tudod, hogy milyen világok vannak. Igen, és tehát ugye... Azért csodálkoznak itt a mindenféle ilyen... És ez már nem trash, nem győzöm hangsúlyozni, ez már nem rosszabb, igen. Tehát ez már a nyomor. Igen. Köszönöm. Erre van a nyomor pornó. Nyomor pornó. Itt említetted a 4 fajtáját a nyomornak tényleg korábban. ezt elmondom, tehát a financiális, a testi, a szellemi, meg a lelki nyomor, meg ezeknek a különböző Mindenféle lineáris kombinációi, amiket el tudunk képzelni. Itt csak az, hogy ilyen mély bugyrai vannak az internetnek, és az emberek így beleássák magukat, ennyi időt töltünk a gép előtt, és ezeket a tetves pixeleket nézzük, és akkor a szociológusok meg vannak azon lepődve, hogy a születési ráta folyamatosan csökken, meg vannak azon lepődve, hogy érted, hogy így, a Gen Z sokkal kevesebbet szexel, mint az összes korábbi nemzedék, hogy így, pazeg! Szerinted régen az emberek mivel töltötték azt az időt, amit most a képernyőt bámuljuk folyamatosan, és azzal szórakoztatjuk magunkat, hogy érted, szerencsétlen Sodi, meg a hozzá hasonló kaliberű emberek mit művelnek a saját életükkel. Csak hogy mondjak egy példát, a csávókám Twitch live közben villantott kígyót. Véletlenül. Mert hogy még éppen belelógott a kamerában, amikor levette a köntösét, és így azonnal lebaszta a Twitch az élőadást. Hát meg ő volt, aki véletlenül ilyen gyerekpornográf De ő volt az. kistreamelt Twitch-en. Igen, mert hogy valamit beírta, ugye az URL kereső, azt hiszem oda beírt valamit, és akkor így pont földobta egy pár másodpercre valami, hát elég kétes. De hogy érted, és akkor itt vagyunk. Jó, de ehhez nem kell amúgy ilyen trash szerepeket nézned, ez elég egy ELTE AJK, OTDK online oktatásos nézni, mert ott is volt Segíts már. Hát volt egy csávó, az ELTE AJK Vépszen nagyot ment, Donát Kacsaként híresült el a jogászfaszék, aki egy fehér pólóban volt így az OTDK versenynek így nem tudom, az utolsó körében, és így valamiért így fel kellett állnia, így nem volt rajta semmi, sem felállt, valamiért, és így visszaült, és így egy pillanatra... Már azt fogálom, nem egy ilyen idősebb faszi volt. Igen, és de azt tudom, fasz utána mi volt Donát Kacsa, nagyon nekem egy sappóló volt rajta. Nincs rajta semmi. Úgyhogy ilyen villantásokhoz elég egyetemre jár. De hogy nem is kell villantani. Tehát Szerintem online oktatás alatt minden egyes egyetemen, minden karon voltak ilyenek. Ott, ahol én végeztem, ott egy olyan ominózus eset volt, amikor volt egy borzasztóan utált tanár, az egész évfolyam utálta, több száz ember volt beragadva miatta egy tárgyra, és az egyik srác próbálta megérdeklődni azt, hogy mi lesz a ZH-n várhatóan, és erre mondta a tanár, így nagyon kimérten, hogy a zárt helyén hát az lesz, amit megbeszéltünk, és csak olyan dolgokat fogok kérdezni, mint általában, amiket leadtam. És erre a gyerek, aki elfelejtette ki kapcsolni a mikrofonját, egy annyit sikerült benyögnie, hogy lófaszt adtad le.
nem ment át a tárgyon abból az Valahogy sejtettem. Mondjuk, hogyha valaki... de instant legendává avanzsálódott. De valakit pofán vernék, akkor azok az ilyen tanárok. Hát én még annyit szeretnék, hogy akkor így nem tudom, a jövőbeli tervek, nem tudom, mémúzom, hogy említetted a kocsmát, hogy... Hát én most le akarok menni Balatonra egész nyáron önkénteskedni a vízi polgárőrséghez és motorcsónakozni. Egész nyáron. Nem a trash videóból ez a baszott nagy dudák motorcsónak. Már ez micsoda? Egy speciális téma. Én ezt vágom. Ez egy gólya Szégyellem táboros videó, majd átküldöm. Egyébként vagy azt írt be a netre, hogy motorcsónak, vagy az, hogy baszott nagy dudák. Szerintem mind a kettőre ugyanezt a videót dobja ki. YouTube-ba vagy? Szerintem YouTube az teljesen jó lesz. Úgyhogy én önkéntesen akarok motorcsónakozni egész nyáron, és majd valószínűleg szeptemberben visszajönni a városba. Most ez a terv, hogy 4 év, heti 7 nap után semmit ne csináljak. Amúgy eszembe jutott még egy oldal, amit ma találtunk így, a Sráckeve-ből a Csajos Mizse. Egyébként figyelj, hogyha csaj kéne sráckénével meccselni, akkor szerintem az első randiuk az lehetne Csajos Mizsén. Majd Alterline posztoknak lesz egy kis szabály, mert hogy mi boldog házasságban élünk azóta így, mint weboldalak. Amúgy nem tudom, szerintem a Sráckénének lehet, hogy vége lesz a szavazás után. Egy elhalt projekt lesz, a hírek azt szerintem fog még menni. Valószínűleg nem lesz ennyire aktív, vagy ilyen napi 2-3 poszt, mint mostanában. Egyébként szerintem, hogyha a híreket elkezdenétek viccen kívül egy nagyobb szerkesztőséggel csinálni, akkor, hogyha képesek vagytok tartani a minőséget, szerintem ez, mint brand felfuttatható akár Tibi atya szintre, vagy... Csak azért mondom ezt, mert ugye sajnos a Tibi atya az, akik a legtovább tolták a mémszekeret olyan értelemben, hogy tulajdonképpen... Adott volt minden, amikor ők elkezdték. Igen, de nem csak az, hanem hogy ténylegesen kihoztak ebből egy brandet és egy megélhetési profilt. Ugye most már boldog kocsma tulajdonosok a belvárosban a Tibi atyának az üzemeltetői. És szerintem, vagy én látom személy szerint a hírekben ugyanezt a potenciált, hogy megvan neki egy ilyen átütő ereje, azért is, mert hogy egy olyan tematika, ami nagyon-nagyon széles társadalmi rétegekhez tud eljutni, hiszen mindenki találkozott már, vagy fogyasztott már valahogy híreket, akár az M1-es, RTL-es, vagy akár csak tudod, olvas telexet, vagy valamit, és ennek a fricskája az tényleg nagy merítés. Hát ezt meglátjuk, hogy milyen lesz a Tisza kormány, hogy lehet-e még politikai témát vinni, mert azért most a híreknek azért nagyon optimális az, hogy választási év van, főleg politikai hírek is vannak rajta. Így az elmúlt évtizedből igazából látszik is az, hogy mi az, ami mainstream-ebb balhé volt, mert arra a visszautalást hányan értik, akkor pörög nagyobbat. Vannak olyan, amik így kiderült, hogy csak így random politológusok értik, és azok közül sem mind. Valószínűleg fog tovább menni, de annyi effort nem fog belekerülni, hogy ez teljes brandé legyen alakítva. Aztán ki tudja, mennyire fogok unatkozni. Viszont lehet, hogy lesz egy valami azért ilyen új gazdag ficsúr mémek, vagy nem tudom, valami, ami így az a Balaton hajózás fogja kifigurázni. Hogy így vajon mit csinálnak most a szegények. Úgy, mert én egy hajón vagyok. Ez nem jakton, de... Igen, egy 3 méteres jakton. Amire rá van írva, hogy ez rendőrség. De engem nem a jakt mérete érdekel, hanem hogy van-e rajta kokain meg kurvák. Tehát, hogy... Hát meg fogok próbálni elkobozni másoktól ilyen. Amúgy régóta akarok, amikor megcsináltam a vitorlásoksit, akkor az volt a terv, hogy kalózkodni fogunk, tehát hogy actually kalózzászló, és így oda megyünk másik hajókhoz, és elvesszük, ami náluk van. De aztán így valahogy sose volt idő rá. Rendőrként valószínűleg ezt megteheted párszor.
Ja, de igazából nem vagyok rendőr. Ez polgárőr, ami így sokan azt hiszik, aki polgárőrök, hogy akkor ők csináltak ilyeneket, hogy így, nem. Úgyhogy most valószínűleg ez lesz. Azt tudom, hogy én most nagyon meg akarom próbálni azt, hogy így pihenek. De ez a szórakozás része, a shitposztolás. Hát, köszönjük szépen, hogy elfáradtál ide hozzánk, és Köszönjük, hogy itt voltál. Trabolhattuk az idődet. és a nevedet adod mindehez, amit meg fog történni. Igen, ezzel pár hetén belül zsarolni fogunk egyébként téged. De a kritikus pontnál elhangzott a számból, hogy elhatárolódom. Mi már hozzászoktunk, hogy teljesen vállalhatatlanok vagyunk, és látszólag a YouTube algoritmus is hozzászokott már ehhez, szóval ennek a videónak sem lesz elérése, mint az összes többi korábbinak. Egyet se félj. Hát pedig lesz róla majd hírek. Nagyon helyes, csak majd tegelj meg minket. Meg fogom próbálni. És mi is köszönjük szépen azt, hogy meghallgattad ezt a podcastet, hogyha tetszett, akkor iratkozz fel, hogy még több ilyen podcast jusson el hozzád, mert egyébként nem oszt minket az algoritmus, és hogyha szeretnél a hírek szerkesztőségéhez eljuttatni bármi infót, esetleg van valami forró híred, akkor azt megírhatod kommentben. Netán politikus lábképek. Igen, a politikus lábképekre ide is várjuk a politikus kutyák lábairól készült képeket, és találkozunk jövő héten. És ha tetszett a videó, akkor küldjétek el még egy ismerősötöknek. Sziasztok! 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 Halihó! Csaj kéne, kéne egy csaj, kéne egy csaj. Na most, hogy megvan a próba, akkor kezdhetjük.